Sziasztok! Ismét egy Philips TV tesztjét hoztam el nektek, ezúttal a sokkal inkább megfizethető kategóriából. A mai teszt alanya a Philips The One PUS 8818/12 EISA díjas tévé, egészen pontosan a Family kategóriában nyerte az EISA díjat a 2023-2024-es évre vonatkozóan. A 8818 támogatja a jelenleg elérhető összes HDR formátumot, beleértve a HDR10-et, a HDR10 Plus-t, a Dolby Vision-t és a HLG-t is. Hangformátumokból mindent támogat a tévé, így a Dolby Atmos-t és a DTS-X formátumokat is. A játékosoknak is kedvez a tévé, ugyanis támogatja a VRR-t, az AMD FreeSync Premiumot, az Nvidia G-Sync hivatalosan nem támogatott, de a tesztjeim alapján a tévé tökéletesen boldogul ezzel is, valamint az ELLM-et is támogatja. Sajnos a HGIG támogatás ezúttal kimaradt, viszont a tévé rendelkezik dedikált Dolby Vision játékmóddal. Vágjunk is bele a tesztbe. A TV karcsú kialakítást kapott, ugyan nem nevezhető keret nélkülinek a design, de valóban keskeny a káva. A keret teljes egészében szálcsiszolt antracit szürke színezetet kapott. Egyedül a TV hátlapja műanyag. A keret vastagsága csupán 4 mm, két oldalt. A panel a keret szélétől számítva körülbelül 12 mm-re ad képet. A TV a legvastagabb pontján eléri a 84 mm-t. A talp is antracit szürke színezetet kapott, így szépen illik a tévéhez. A sarkai lekerekítettek, a talp nagyon masszív, meglepően nagy súlya van, megközelíti a 3,7 kg-ot, így tökéletesen, billegésmentesen tartja a tévét. A talpat egy forgóállványra kell felszerelni, melynek hála körülbelül 20-25 fokban forgatható a tévé. A talp 7 cm-re emeli meg a tévét, így példának okáért egy soundbar vagy center hangfal elhelyezése problémás lehet a tévé alá. A talp mérete 55x28 cm. A tévé közepére kell felszerelni, így bárhová könnyedén elhelyezhető a tévé. Az anyaghasználatra és az összeszerelés minőségére ebben az árkategóriában semmi panaszunk nem lehet, összeszerelési és illesztési hibákkal egyáltalán nem találkozni. A forgó állványhoz kapott takaró elem kábelrendezőként is funkcionál. Ha falra szeretnénk helyezni a tévét, akkor VESA 300x300-as szabványt támogató fali konzolra lesz szükségünk. A tévé hátulján található az új generációs 3 oldalra felszerelt Ambilight LED sor. A tévé alján, jobb oldalon találunk egy joystickot, amivel vezérelhetjük a tévét. Beépített hangsugárzóból 4 darab 10 wattos közép-magas sávú hangszórót kapunk, így a hangszóró közteljesítménye 40 watt. A tévé gond nélkül támogatja a Dolby Atmos és DTS-X hangformátumot is, szóval mindent, amire szükségünk lehet. A tévé hangzása teljesen testre szabható, hála a beállítási lehetőségek széles körének. Jópofa funkció, hogy lehetőség van a tévé hangzását kalibrálni a távirányítóba beépített mikrofon segítségével. Ez egy pár másodperces folyamat, aminek során akusztikailag optimalizálásra kerül a hang a tévé környezetének megfelelően. Hangzás tekintve a 8818 teljesen átlagosan szól. Semmi kiemelkedőt nem tudok elmondani róla, így aki dinamikusabb hangzásra vágyik, mindenképpen érdemes legalább egy soundbar beszerzése. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért, vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a maximális képminőséget szeretnéd kihozni a tévédből, akkor keresd meg professzionális ISF minősített kalibrálásért. Csomagküldő szolgáltatóval is eljuttathatod hozzám a készüléket kalibrálásra. A csatlakozók szemből nézve a tévé bal oldalának hátulján találhatóak, egy részük oldalról, míg a maradék alulról érhető el. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, ezekből 2 darab 48 gigabit per szekundumos sávszélességre képes, tehát támogatják a 4K felbontást 120 Hz mellett. Sajnos az EARC funkció az egyik 48 gigabit per szekundumos HDMI porton kapott helyet. A maradék 2 HDMI csatlakozó pedig 2.0-ás szabvánnyal rendelkezik. A TV 2 darab USB csatlakozóval van szerelve, melyekből az egyik 900 mAh-es. Alul található egy szatellit és egy antenna csatlakozó, a digitális optikai audio kimenet és a 100 megabites LAN csatlakozó. Itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul Wi-Fi 802.11ac 2x2 sávos. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. A TV oldalán található még egy fejhallgató kimenet, egy szervizport és a CI Plus foglalat is.
Bluetooth-ból 5.0-ás verziót kapunk. A távirányító újrahasznosított papírcsomagolásban érkezik, ugyanis fontos a cég számára a környezetvédelem. Távirányítóból egyet kapunk, melynek színe fekete, ezáltal jól passzol a tévé keretéhez. Minden szükséges gomb megtalálható rajta, logikus elrendezésben. Rendelkezik 4 darab dedikált gombbal a különböző streaming szolgáltatókhoz. A gombjai gumírozottak, ez alól csak a középső sziget és az Ambilight gomb a kivétel. Az Ambilight gomb megnyomásakor háttérvilágítással rendelkezik, de sajnos a többi gomb nem kapott háttérvilágítást. A távirányító Bluetooth segítségével kommunikál a tévével. A távirányítón van egy dedikált gomb a hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven is működik, viszont csak korlátozott lehetőségekkel. Tudunk bemenetet váltani és bizonyos tartalmakra keresni. Elsősorban YouTube-on. Angol nyelven viszont tökéletesen működik minden funkciója. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. HDMI 4. YouTube. Hangerő fel. What's the weather? Right now in Toco del Toro it's 3 degrees with rain and snow. Tonight, the forecast is around 2 with rain and snow. Due to current wind conditions, A távirányító formáját tekintve jól illik a kézbe, kellemes a fogása és viszonylag könnyű is. A TV működéséért a Google TV rendszer felel, mely Android 12 alapokra épül. A felhasználói felület a már jól megszokott csempékre épülő dizájnt követi. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket, ahol kategóriákba rendezve találjuk az előre telepített alkalmazásokat. Az egyes kategóriákon belül ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Előre telepített alkalmazások között megtaláljuk a Netflixet, a Disney Plus-t, a YouTube-ot, az HBO Max-et, a Prime Videót és az Apple TV-t, és még sorolhatnám. Természetesen új alkalmazások telepítésére is lehetőségünk van, és ezeket akár kategóriánként is kereshetjük. Amennyiben nem tetszik a gyári elrendezés, az alkalmazásokat akár sorrendbe is rendezhetjük. A távirányítón a fogaskerék ikonnal jelzett gombot megnyomva előhozhatjuk a menüt, ahonnan azonnal elérhetjük a kép beállításokat, illetve a tévé összes beállítását is. A távirányítón a menü gombot megnyomva pedig egy gyors elérésű menü hívható elő. Itt válthatunk forrást, bár erre külön dedikált gomb is van a távon, beállítható az ébresztő funkció, egyszerre több időpont is beállítható, kiválasztható, hogy milyen zene szólaljon meg, illetve mekkora hangerőn, milyen képet jelenítsen meg a tévé, és az időjárás megjelenítésre szolgáló információk is beállíthatóak. Továbbá beállítható, hogy az ambient módban milyen tartalmat jelenítsen meg a tévé. Összegezve a TV menü rendszere szépen átgondolt, könnyen használható és nagyon gyors. Valószínűleg a legreszponzívabb a piacon, akadásnak és lassulásnak nyoma sincs. Egyetlen egyszer sem fagyott le, vagy lassult be a tévé a teszt során, pedig megtettem érte mindent. A YouTube természetesen tökéletesen és gyorsan működik. Támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR és HLG formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videó tekerése nagyon gyors, minden úgy működik, ahogy azt elvárjuk. A TV beépített média lejátszóját megnyitva egyszerű listanézetet kapunk. A külső adattároló tartalmát egy szempillantás alatt beolvassa. Szinte minden formátummal megbirkózik a beépített média lejátszó. Támogatja a feliratok kezelését, igaz, nem kínál annyi testreszabási lehetőséget, mint a konkurencia, de gyorsan és megbízhatóan működik. Egy hátrányát meg kell említenem, hogy nem lehet szabadon keresni az idősávban, csak tekerést enged a rendszer, a leggyorsabb tekerés úgy érhető el, ha nyomva tartjuk a tekerő ikont. Viszont a formátum támogatottsága kiváló. Kezeli a HDR10, HDR10 Plus HLG és Dolby Vision tartalmakat is. Nagyon gyorsan és megbízhatóan működik. A Philips tévéket az Ambilight rendszer teszi teljesen egyedivé, és emeli ki a többi TV márka közül. A 8818, akárcsak az OLED 818 a legújabb harmadik generációs Ambilight megoldást kapta. A TV három oldalán, tehát fent, valamint jobb és bal oldalt találjuk a LED szallagokat. A felső részen 25 darab zónát kapunk, míg oldalanként 12 darabot. A LED-ek teljesen különállóan vezérelhetőek egymástól. Az Ambilight célja az, hogy a TV képernyőjén túlra is kiterjessze a tévén látott képi tartalmat, hangulatot. Magyarul a jelentése környezeti fényt jelent, ami jól le is írja a szerepét. A képi tartalomnak megfelelően színezi be a tévé mögött található fal felületet, ezzel jelentősen fokozva a film által nyújtott élményt. Például, ha egy jelenet víz alatt játszódik, akkor a tévé mögötti fal is kék lesz,
azt szimulálva, hogy a néző is a víz alá került. Ha a képen különböző színek vannak jelen, akkor a külön vezérelhető ledeknek hála ezt pontosan le tudja követni az Ambilight rendszer, és egyszerre több színűre is képes színezni a falat. Ahhoz, hogy az Ambilight a legjobb élményt adja, a tévé hátlapja és a fal közötti távolságnak 10-20 cm között kell lennie. A mozgás megjelenítés vizsgálatánál egy nagyon furcsa dolog derült ki, mégpedig, hogy külső forrásból a tévé nem támogatja a 23,976 Hz-es anyagok kadenciahelyes lejátszását. Viszont a tévé beépített lejátszójának semmilyen gondot nem okoz a 23,976 Hz-es videók kadenciahelyes megjelenítése, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, de csak a tévé beépített média lejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a filmstílusok menüpontot. Ha a Pure Cinema opciót válasszuk, akkor 5 pull-down-t használ a készülék, valamint az 50 és 60 Hz-es képfrissítéssel rendelkező videók nem lesznek kadenciahelyesek. Kikapcsolt állapotban viszont minden az. Még egyszer kiemelném, hogy külső forrásból nem tud kadenciahelyes lejátszást a tévé, reméljük egy firmware frissítés orvosolja ezt a problémát. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkockaszám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező, akadozó, darabos mozgás, akkor kapcsolja be a filmstílusok menüpontot és válassza ki a számára a leginkább tetsző opciót. De érdemes szem előtt tartani, hogy minél magasabbra állítjuk a smoothness-t, annál több képhibát fogunk kapni. 50 Hz-es és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt filmstílus mellett a már jól megszokott 300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk, bekapcsolt állapotban ez könnyedén 1080 sorra is emelhető. Tovább nincs lehetőség emelni a mozgásfelbontást, ugyanis jelenleg nem rendelkezik a TV BFI opcióval. Nem kár érte, ugyanis én mindig a BFI kikapcsolását javaslom, mert BFI mellett nagyon villog a kép, valamint a fényerő is drasztikusan lecsökken, arról nem is beszélve, hogy fárasztja a szemet, a mozgásfelbontást pedig nem igazán növeli meg. Az 50p feletti anyagoknál is érdemes óvatosan bánni a mozgás opciók beállításaival, ugyanis túlzott használatuk erőteljes képhibákat fog eredményezni. A PUS 8818 a Philips saját fejlesztésű P5 engine-jét használja a képfeldolgozásra. A felskálázás minősége jó. Igaz, nem kiemelkedő, a 720p-s anyagokat szépen felskálázza a tévé, és szerencsére még a kis felbontású SD tévéadások is nézhetőek a 65 szolos kijelző méret ellenére. A Full HD filmek nagyon élesek, és ha az élességet nullára állítjuk, akkor plusz képzaj sem kerül a képre. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokkal mutat a legszebben a tévé, az UHD tartalmak borotva élesen jelennek meg a képernyőn. Tévéadásoknál rendkívül fontos a váltott soros mozgás megjelenítés. Ezen a téren is nagyrészt megállja helyét a 8818, igaz, nem tökéletes. Látható, hogy a hajón lévő kötelek nem mindig maradnak szép élesek, néha becsíkozódnak, de őszintén szólva ritkán fogunk találkozni ilyen jelenséggel. Nem OLED tévék esetében a betekintési szög nem szokott valami jó lenni. Viszont ebből a szempontból a 8818 nagyon jól teljesít, persze nem rendelkezik olyan nagy betekintési szöggel, mint egy OLED TV, de abszolút dobogós helyet foglal el a LED tévék piacán. Körülbelül 45 foknál kezdődik a kontrasztvesztés és a fakulás, viszont addig nagyon jól teljesít a tévé. Képernyőtükröződés terén már közel sem ennyire rózsás a helyzet. Világos környezetben eléggé zavaróan tükröződik a panel, szóval érdemes figyelemmel lennünk a tévé elhelyezésére, már csak abból a szempontból is, hogy a minimális tükröződés is rontja az élményt. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. A panel homogenitás két részből tevődik össze. Az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a panel különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 74,5 pontot ért el a 8818, ami nem rossz eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont.
Tehát ha minden zóna minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. A mérések alapján a homogenitásbeli problémák elsősorban a képernyő széleire összpontosulnak. Sajnos homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről, valós tartalmak esetében is láthatóak, igaz, elég ritkán, de nem elhanyagolhatóan. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2023 legújabb szoftverét használtam, valamint egy spektrofotométert, egy kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában hibás lesz a mérés. A Philips The One PUS8818 támogatja a Calman program automatikus kalibrációját, de a legtöbbet a tévéből manuális kalibráció során lehet kihozni. SDR esetében gyárilag a legszínhelyesebb képet a film képmód adja. A gyári kalibráció pontosságát 100 nites fénysűrűségre állítva ellenőriztem le, 2.4-es gammát figyelembe véve. A mérések alapján a 8818 gyárilag a 2.4-es gamma helyett 2.0-ás gammát céloz meg, ezáltal nem elég kontrasztos a kép. A szürke skálát vizsgálva, a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos delta eltérés 5,3, a maximális 6,9 lett. 15 és 100% luminancia szint között a delta eltérés jóval meghaladja a kritikusnak számító 3-as szintet. Ha csak a színhőmérsékletet vesszük figyelembe, a grafikon alapján látható, hogy túl sok a piros szín, ezáltal túl meleg a kép. Tisztán látszik, hogy ezen bőven van mit javítani. A színeket vizsgálva is rosszul teljesít a gyári kalibráció, az átlagos delta eltérés 3,8, a maximális 6,8 lett. Egyértelműen van mit javítani a gyári SDR kalibráción. HDR esetében gyárilag szintén a film képmód adja a legszínhelyesebb képet, és nagyságrendekkel jobban teljesít, mint az SDR mód. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 2,15, a maximális 5,45 lett. Ha csak a színhőmérsékletet vesszük figyelembe, akkor az átlagos delta E eltérés csupán 1,18, a maximális 2,63, ami nagyon jó eredmény. Az EOTF görbe nagyrészt a referencia görbe alatt fut, ezáltal sötétebb képet kapunk a szabványhoz viszonyítva, de ez nem annyira rossz eredmény. A P3 szintér szaturációját vizsgálva az átlagos delta eltérés 2,45, a maximális 5. A cél az, hogy a delta E eltérés ne lépje át a kritikusnak számító 3-as szintet, szóval színek terén nem rossz eredmény ez. BT2020 szintér esetében az átlagos delta eltérés 3,11, a maximális 8,17 lett. 60%-os szaturációs szintig nagyrészt delta E3 alatt van az eltérés. Dolby Vision esetében a sötét képmód adja gyárilag a legjobb képet. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta eltérés 1,51, a maximális 2,93 lett. A teljes szürke skálán a kritikusnak számító delta E3 alatt mozog az eltérés, ami nagyon szép eredmény. Az EOTF görbe a referencia görbe felett fut, aminek az eredménye az optimálisnál világosabb kép, de sokkal jobb, mintha sötét lenne. A színeket vizsgálva, ha a fénysűrűséget is figyelembe vesszük, akkor az átlagos delta eltérés 2,25, a maximális 2,77. Ez ismételten dicséretes eredmény. Kijelenthetjük, hogy a gyári képmódok közül messze menőleg a Dolby Vision sikerült a legjobban. Kalibrálás után egyszerűen bámulatos a javulás SDR esetében. A szürke skálát vizsgálva abszolút referencia szintű értékeket sikerült elérni. Az átlagos delta eltérés 0,2, a maximális 0,6 lett. A gamma görbe is hatalmas mértékű javuláson esett át, és immár tökéletesen követi a referencia 2.4-es görbét. Ennek hála a kép tökéletesen kontrasztosan jelenik meg, és természetesen nem tűnik el egyetlen pici apró részlet sem. A színeket vizsgálva is nagy a javulás, az átlagos delta eltérés 0,8, a maximális 2 lett, ami a kiindulást figyelembe véve szép eredmény. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron nézte meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, valamint a zöld szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 0,8, a maximális eltérés pedig 2. Ahogy látható, a színek nagy része delta E1 eltérés alatt van, ami dicséretes eredmény. A HDR kalibráción is sikerült jócskán javítani. Immár a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében is referencia közeli eredményt sikerült elérni. Az átlagos delta eltérés 1,68, a maximális 6,37 lett.
Ha jobban megnézzük a grafikont, akkor látható, hogy a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében majdnem mindenhol 1 alatt van a delta E eltérés, csak a roll-off pontnál emelkedik hirtelen meg, de ott is referencia szintű lett a színhőmérséklet. Az EOTF görbe immár nagy részt pontosan követi a referencia görbét, aminek eredményeként HDR esetében sem kapunk már sötét képet. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után ismét csak brutális a javulás, az átlagos delta eltérés 1,29, a maximális 3,45 lett. Szép eredmény. A BT2020 szintér esetén már nem ennyire fényes a helyzet, az átlagos delta eltérés 2,2, a maximális 8,2 lett. HDR esetében is lefutattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos eltérés 4,52, a maximális 12,56 lett. A nagy eltérést a színek alacsony fényereje okozza. Kalibrálás után Dolby Vision esetében is ismételten nagy a javulás. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta eltérés 0,52, a maximális 0,83 lett. Immár az EOTF görbe is tökéletesen követi a referencia görbét, így már kellően világos és kontrasztos képet kapunk. Egyedül 15%-os luminancia színnél világosabb minimálisan a kép. Színek tekintetében is megszűnt a probléma, a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos delta eltérés 0,74, a maximális 1,27 lett. Nagyon szép, majdnem referencia szintű eredmény. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség esetén 464 nit lett. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. Függetlenül a képernyő lefedettség mértékétől a tévé maximális fényereje mindig 464 nit. A fényerő stabilitást vizsgálva az látszik, hogy a 8818 betonstabilan tartja a 465 nites fényerőt, teljesen mindegy mennyi ideig van a képernyőn a fényes tartalom. A P3 szintér lefedettség XY térben mérve 90,82%, míg UV térben mérve 94,23% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 66,43%, UV térben mérve 72,7% lett. A 8818 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében is teljesen pontosan ugyanazt a tone mapping algoritmust használja, de van lehetőségünk befolyásolni a tone mappinget, mégpedig a HDR10 hatás beállításával. 3 opció közül választhatunk, ezek a minimális, a közepes és a maximum. Minél magasabb opciót választunk, annál világosabb lesz a kép átlagos fényereje, és annál több részlet fog eltűnni a képről. Én a minimális opció használatát ajánlom. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében a 8818 körülbelül 4000 nitig képes megjeleníteni a szürke skála részleteit. Az elsődleges és másodlagos színeket vizsgálva a pirosat 690, a kéket 713, a magentát pedig 708 nitig képes megjeleníteni a tévé, a zöldet, a ciánt és a sárgát viszont 1000 nitig. A tesztjeim alapján a 8818 képes feldolgozni és megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, de látszik, hogy a panel nem natív 10 bites, hanem 8 bit plusz FRC-s. Ez annyit jelent, hogy nem kapunk annyira szép színátmeneteket, mint natív 10 bites panelek esetében. Viszont színátmenetek tekintetében is jól teljesít a 8818, 10 bites tartalmak esetében finom és részletes színátmeneteket kapunk, nézzétek csak meg az égbolt színeit. Igaz, hogy ezen a téren vannak jobban teljesítő tévék is, de azok nagyobb árcédulával rendelkeznek. Color banding, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. De ahogy ezen a tesztábrán láthatjátok, 10 bites tartalmak esetében is előfordulhat. Aki szeretné csökkenteni ezt a jelenséget, az kapcsolja be a műtermék csökkentés opciót, maximum beállításon a legszebbek a színátmenetek, de hátránya, hogy a finom részletek eltűnnek. Lássuk a kontrasztarányt és a fekete mélységét. Természetesen itt nem kell csodára számítani, mert egyszerű háttérvilágítást használó tévéről van szó, szóval a háttérvilágítás nincs zónákra felosztva. A tévé natív on-off és ANSI kontrasztaránya egyaránt 7000 az 1-hez lett. Teljesen mindegy, hogy milyen ADL szint mellett mérjük a kontrasztarányt, ugyanis az mindig állandó. Az ADL az átlagos képernyő fényerő szintet jelenti, itt láthatjátok is a méréshez használt mintákat. Figyelembe véve azt, hogy a tévé csak egyszerű háttérvilágítást használ, a 7000 az 1-hez kontraszt arány kiemelkedőnek, sőt rendkívül jónak számít ebben a szegmensben. Nyilván a fekete közel sem annyira mély, mint egy OLED vagy mini-LED tévénél, de a technológiát figyelembe véve panaszra nem igazán lehet okunk.
Az, hogy a fekete nem fekete, hanem szürke, elsősorban akkor jön elő, ha sötét környezetben tévézünk, de ha bekapcsoljuk az Ambilightot, akkor az kicsit átveri a szemet, és a tévé által megjelenített feketét mélyebbnek fogjuk látni. Annak hatására, hogy a tévé nem képes valódi fekete megjelenítésére, a nagyon sötét jelenetek látják valamelyest a kárát, ugyanis ezek a jelenetek kicsit dinamikátlanok. Ennek ellenére minden egyes árnyalat megfigyelhető még a legsötétebb jelenetekben is, Black Rushnak szerencsére nyoma sincs. A fekete közeli részletek zajosodás nélkül jelennek meg a képen, és például Ditheringnek sincs nyoma. Poszterizációt sem tapasztaltam. Mivel egyszerű háttérvilágítással rendelkezik a tévé, így bloomingnak nyoma sincs. Egy bizonyos szint alatt a tévéknek problémát okoz a HDR és Dolby Vision tartalmak látványos megjelenítése. Ahogy korábban már említettem, a tévé maximális fényereje 465 nit. Ha a szívünkre tesszük a kezünket, akkor ez bizony kevés a kicsit látványosabb HDR megjelenítéshez is. Ezt leszámítva a HDR és legfőbbképp a Dolby Vision tartalmak szépen és kellően színhelyesen jelennek meg a tévé képernyőjén. Egyedül az alacsony fényerő miatti kevés dinamika tartomány okoz gondot. Ha nagyon világos környezetben használjuk a tévét, akkor megpróbálkozhatunk azzal, hogy a HDR10 hatást közepesre vagy maximumra állítjuk, ezzel összességében átlagosan világosabb képet fogunk kapni, de természetesen ilyenkor már nem beszélhetünk szabványos képről, és bizonyos részletek is elveszhetnek. OLED tévék esetében jellemző, hogy hosszú, a fényerő szempontjából statikus sötét jeleneteknél is hibásan visszaveszik a tévé fényerejét. A 88-18 esetében viszont ilyenről szó sincs, ez pozitívumnak számít. Professzionális ISF kalibrálás után, főleg SDR és Dolby Vision esetében referencia közeli színhűséget kapunk. A HDR10-es anyagok esetében viszont kevés a színek fényereje, így aki teheti, a HDR formátumok közül mindenképpen a Dolby Vision szabvánnyal rendelkező tartalmakat nézze. Az input lag felbontástól független. Mozimódban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett 194,8 millisekundum az input lag, a válaszidő 16,5 millisekundum, a teljes válasz 211,3 millisekundum. Game módban 60 Hz-en felbontástól függetlenül 18,8 millisekundum az input lag, a válaszidő 12,9 millisekundum, a teljes válasz 31,7 millisekundum. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül 10,8 millisekundum az input lag, a válaszidő 14,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 25,1 millisekundum. Nem maradt más hátra, mint a játékmód vizsgálata. A PC játékosok megkapják a FreeSync és G-Sync támogatást is. G-Sync esetében semmilyen képhibával nem találkoztam, tökéletesen működik minden. Viszont a G-Sync-et saját magunknak kell engedélyezni a videokártya beállításai között. Az Nvidia vezérlőpultban a megjelenítő menüpont alatt válasszuk a G-Sync beállítása opciót, és mindent pipáljatok be úgy, ahogy most mutatom. Játékmódban a 88-18 ugyanolyan színhelyesre kalibrálható, mint játékmódon kívül, valamint a TV fényereje sem csökken le játékmódban. A TV támogatja az ELLM funkciót, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ha konzolt kötünk a tévére, akkor azon a bemeneten rögtön játékmódba vált a tévé. Ha konzolról szeretnénk egyszerre játszani és filmet is nézni, akkor is automatikusan vált a tévé a game mód és a film képmód között. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét visszavált játékmódba a tévé. Tökéletesen működik. Természetesen a tévé támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott. VRR esetében sem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget. 120 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást, amivel sajnos más tévék esetében találkozhatunk. A 88-18 rendelkezik Game Bar funkcióval is, amely játékképmódban azonnal aktiválódik. Itt többek között láthatjuk, hány FPS-sel fut éppen a játék, mekkora a felbontás, HDR jelet kap-e a tévé, stb. Kapunk pár beállítási lehetőséget, lehetőség van bekapcsolni a célkeresztet, a Shadow Control menüpont pedig a sötét közeli részeket állítja, ezt mindenképpen kapcsoljuk ki, ha bekapcsoljuk, akkor elveszik a kontraszt, szürke és fátyolos lesz a kép. Kiválasztható a színhőmérséklet,
és kibe tudjuk kapcsolni az Ambilight opciót is. A 8818 nem támogatja a HGIG funkciót. Ha a TV menüjében kikapcsoljuk a HDR hangleképezést, akkor azzal kikapcsoljuk a HDR EOTF görbét is, és SDR gammát kapunk, szóval a HGIG funkcionalitásról le kell mondanunk. Egyébként a HGIG azért jó, mert HDR játékok esetében a konzol már a tévénk maximális fényerejét figyelembe véve renderli ki a HDR képet, ezáltal optimálisabb képet kapunk. Annak ellenére, hogy a tévé nem támogatja a HGIG-t, akkor is érdemes beállítani a konzol HDR kalibrációját. A tévén a HDR10 hatást állítsuk minimumra. PS5 esetében az első és második képernyőn is irreálisan sok kattintásra lesz szükségünk, de mindenképpen addig kell állítanunk a konzolt, amíg a napocska egybeolvad a fehér háttérrel, különben dinamikátlan, alacsony fényerővel rendelkező képet fogunk kapni. Az utolsó képernyőn a fekete szint beállításnál pedig a szoba fényviszonyaitól függően 2-3 kattintásra lesz szükségünk. Mint hogy a sötét jelenetekkel operáló HDR filmek esetében, úgy a sötét HDR játékoknál is kicsi a kép dinamika tartománya, de szerencsére nem vesznek el részletek, és képzajjal sem találkozni, viszont a fekete nem fekete, hanem szürke. Jó hír, hogy a 8818 rendelkezik Dolby Vision játékmóddal is. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, a képmódok közül a monitor módot kell kiválasztanunk. Ezzel az egyszerű lépéssel elvileg engedélyezzük a színek teljes kroma átvitelét. Első pillantásra úgy tűnik, hogy ezzel valóban megkapjuk a teljes kroma átvitelt, de közelebbről szemügyre véve a képet jól látszik, hogy a kék és piros háttér előtt magenta színű betűkkel nem kapunk teljesen éles képet. Valamint a vékony zöld vonalakat szemügyre véve látszik, hogy bizonyos szakaszok nem zöldek, hanem fehérek, teljes értékű kroma átvitelnél nem lehet ilyen jelenség. Szóval a teszt során használt firmware-rel nem működik teljesen jól a teljes kroma megjelenítés. Ezt csak nagyon közelről nézve lehet észrevenni, valószínűleg a felhasználó 99%-ának fel sem tűnik majd. De ez nem 444 átvitel, hanem inkább 422. Mint ahogy az E és a D is mutatja, a 8818 elsősorban jó, mindenes családi tévé. A harmadik generációs Ambilight valóban sokat hozzátesz a filmek és játékok élvezeti értékéhez, és valóban egyedivé teszi a tévét, valamint segít elfedni a tévé magas fekete szintjét is. Kalibrálás után minden tartalom esetén szép képet kapunk, igaz ez főleg az SDR és Dolby Vision szabványú filmekre. A betekintési szög nagyon jó, a képernyő tükröződés terén viszont van még hova fejlődni. A tévé rendelkezik elég fényerővel, világos nappaliban történő használat esetén is. Játékosoknak is ideális választás lehet, a HGIG-t leszámítva mindenféle gaming technológiát kiválóan támogat a tévé. A VRR-t, a ZLL-et, a FreeSync-et és a G-Sync-et is, valamint Dolby Vision képmóddal is rendelkezik. Monitorként munkára használva nem árt figyelembe venni, hogy nem támogatja teljes 4:4 kroma átvitelt, de játékra megfelelő. Az operációs rendszer nagyon stabil és nagyon gyors, az alkalmazások széles választéka rendelkezésünkre áll. A 8818 támogatja a jelenleg elérhető összes HDR szabványt és hangformátumot, tehát semmiben nem kell kompromisszumot kötnünk, az Ambilight mellett ez az igazi erőssége a tévének. A HDR és Dolby Vision tartalmak a viszonylag alacsony fényerő miatt nem lesznek annyira látványosak, mint lehetnének, de a színhűségre nem lehet panasz. Remélhetőleg egy firmware frissítés javítja azt, hogy külső forrásból a tévé nem képes kadenciahelyes mozgás megjelenítésre. A tévé jelenlegi árát figyelembe véve az alternatívái a TCL C805 és C845 modellek, amik már mini-LED technológiát használnak, egyértelműen hatalmas ellenfelek. Illetve a Samsung Q80C. A Samsung esetében viszont le kell mondani a Dolby Vision és DTS támogatásról, így valójában nem annyira alternatíva. LG-ből pedig a QNED 813 van vele egy árszinten, de az egy sokkal gyengébb tévé. Természetesen az Ambilight-ot csak a Philips-szel kapjuk meg. Ha a lehető legjobb képet szeretnéd te is kihozni a tévédből, nyugodtan keresd meg professzionális kalibrálásért. Sziasztok! Ha tetszett a videó, lájkold és iratkozz fel a csatornára, valamint oszd meg másokkal is, hogy minél több emberhez eljusson a csatorna híre. Sziasztok!